Kedy máš narodenikovina? Februári 21. Jó, van, szavaztok, anya. Jó, szavaz. Olyan, menjél. Száz. Meg harapna, nem harapna meg, úgy. Hát, hogyha buzerelod, akkor igen. De hogy világítok rá, az nem baj, úgy. Hát, nem tudom. Nem tudom. Így, emiatt. Töltál a szar. Ki fésülni innen ma itt egyszer Mi kétszer. az? Mikor Ki fésült? volt? Előbb ezt a viccem. Na, Hát, tisztem, hogy kamera. A máče iného kublinčiho. az a kis A veres. persze, van négy. Ja, počkaj, vy ste si dávali ešte na Facebook nové zoom pauza. Ještě jedno mám doma. Videa, a z Predator, az letámad. Letámad az apának a picsa. Hát, hidd nos, letámad. Dobi, no povedz niečo tomu chlapcovi. Rohat! Nem, kameruje. Nem. Iba on je svetlo. Lassan. Aha. Ale ja Naozaj, poď si pozrieť. Išla tady a babka, že jo, estét. Jó estét. Erre, mat. Sama. Nézze föl is. Kukálj sa mi do očí. Nem jött másunk hitet a Predatorisnak. Itt ez jó kutyus, ugye? Zsumpos. Ja, leharapja a lavont. Žumpa híz. Ti zasta točí, ide priebe. No ale poviem ťa, máme. Mama vám zruší, odbieraj, papka. Hej, papka ti zapípali, ti plím. Príde s odfaškami. Másik tegnap beszólsz el a kofola. Kublinti. Ne, za kuťa. Mennyit bírnál kivállalni? Jaký to je oný, jak sa to volá rasa? Jaký oný rasa? Ilyen zsumpahozzatot veszek én. De nem a porfis mind a tiéd. Van egy ilyen, amit a Robinak van, a kicsi a porfis. Ja, azt nekem is rájtál, Matézak ki a olyan picsa itt ez a kutya zsitokon. Olyan bután minden apának a... Ó, már mondtam volna valamit. Szász, jaj! Ilyen Skype-on. Már szarul veszünk Skype-on. Ej, zaczniesz grać z nami Minecraft. Na serwery. Counter. Oko. Counter je lepší. Koľko tam mám furt ten 99 FPS. Bojím sa hrať o oko. Zajtra opol. 10. Jak hovoril Feli, že 3 čtvrte na 3. Nebojš, nič ti neurobí. Olyan elém. Á, veszi. More, ez Na gyere, nem dög. gyere, dög. Tedd arrébb a fej. Rob, menjél. Try. Porfis. A porfis, cigán ezt, ott halovacs. Figyelj, kaptam a Kandor bandiát. Nie. Gyere ide, koma. A čo, tvoj brata už nevidel Dibu? Už ho nechce spodniť dieťa. Ešte, aké máte farby podfiš? Neviem, Halo, fasom. On nevedel o tom, že Uha chcel chodiť s Didi. Sa vítam, jak Te nem tudod, hogy akár kiadni vele. Kólia, to si musí kúpniť na niečo, za No, koľko hej. ide takáto kólia. Tudom, hogy Poviem, a jak to vieš, aké to je malé, takéto? Ty som cuki, az én kicsi ilyen. Nem tudtad, hogy Gyereš! Gyere ide! Tényleg nem tudtad, No, hogy húzzák, a anya! gyereknek kell játszani a Didivel. De. Szártál, Komina! Adnak a kutyának már, mikor kicsi már van zsumpahozzatot. De ilyen kicsi, ilyen méretes meg.